Homlokrakodó. Ha azt mondom, hogy Liu Gong, akkor önök leginkább a 90-es évek közepéig Jean-Claude Van Damme filmek kínai főgonoszára asszociálhatnak. Nem is állnak messze a valóságtól, hiszen Liu Gong kínai, erős és 24,5 tonnájával meglehetősen nagy. Ha önök úgy gondolják, hogy Kínában nagynak lenni könnyű, hisz aki Kínában komoly játékos, az valószínűleg világviszonylatban is az. Igazuk is van egy picit, bár azért tudjuk, hogy Kínában minden óriási. Ott van a világ legnagyobb duzzasztógátja, legnagyobb vízi erőművek. Homlokrakodó szinten is tudnunk kell, hogy nem a Caterpillar, nem a JCB, nem is a Komatsu a legnagyobb gyártó, hanem éppen a Liu Gong. Tavaly 2,32 milliárd dolláros forgalmat bonyolítottak le, illetve 56 000 gépet adtak el világszerte, ami pont 11 000-rel több, mint a Magyarországon üzembe helyezett gépjárművek száma. Maybach, Mercedes, BMW. Elektromos géptetőnyitás. Na? Költségcsökkentés céljából a kínaiak 1995-ben egy közös üzemet építettek a németországi CETEF céggel. CETEF jellemzően erőátviteli rendszerekkel foglalkozik, úgyhogy Kínában fel is építettek egy közös gyárat, amely 49%-ban kínai tulajdon, 51%-ban német, és mivel hogy Kínában van, ezért olcsón tudnak gyártani jó minőségű cuccokat, és ugye így a finnyás európai vásárlók is kapnak CETEF erőátvitelt, Cummins dízelmotort, olcsón. Ez is egy ilyen 10.800 köbcentis soros 6 hengeres Cummins Common Rail turbódízel, köztes levegőhűtővel, egy ilyen leveses tál méretű turbóval, valamint egy ilyen, kb. 2 literes kólás flakon méretű olajszűrővel. A motorban amúgy 36 liter olaj van, 290 lóerős és 1500 Nm-es nyomatékot tud látni. Központi zsírzórendszerrel rendelkezik, azaz a gépkezelőnek nem kell minden nap vagy minden hónapban végigfutni azt a közel 40 vagy 50 zsírzópontot egy iszonyatosan nagy pumpával, hanem ez a gép elvégzi maga. Ne keressünk túlzott, bonyolult érintőképernyős számítógépeket, meg mindenféle komputerizált dolgot. Ez egy egyszerűen felépített és valószínűleg ugyanolyan egyszerűen kezelhető gép. Kicsi, sportos kormánykerék, bár a kormányszög egy kicsit azért furcsa. 3000 iskálázott fordulatszámmérőt, nyilván ezt nagyon ritkán kell használni. És ugye ez egy teljesen automataváltós gép, és hát ugye ezzel a karral történik minden mozgatás, illetve csodák történnek, azért kicsit megmozdult alattunk, és mindenki iszonyatosan bezárt. Látnák az operatőrök, azt így állnak ott föl. Szóval vegyük sorba. Nagyon egyszerű. Fék, gáz, Williams Controls, a Forma 1-es összefonódás, ugye tudjuk, hogy ez nem az, de akkor is jó. Általában üzemórás fogyasztás van, üzemóránként 24 liter a maximális fogyasztása a gépnek, de akkor már nagyon meg kell hajtani, amit nyilván mi nem fogunk. Ez itt egy rögzítőfékgomb, ezt így. Hogyha most nagyon nagy szél fújna, akkor el tudná fújni a 25 tonnás gépet, de nem fogja. Ezek a gépek bármennyire is tűnnek borzalmasnak, igazából iszonyatosan környezettudatosak és nagyon környezetbarátok, mint a tény, hogy itt, nézzék meg, a fülke tövében új életsárját, de már hónapok óta, szemlátomást, itt egy kis cserje növekszik. Remélem, hogy meg is tartják teljesen, amíg egy ilyen szép nagy bokor nem lesz belőle, leginkább csipkebokor. Alapvetően tök kényelmes ez az ülés. A gépkezelői fantázia ugye ezzel a lefölmozgással túlburjánozhat bátran, itt a nagy magányba, egy klimatizált fülkébe. Azért nem egy olyan rossz hely ez, ha nagyon akarjuk, akkor az USB-s fejegységen aztán azt hallgatunk, ami az kedvünk akar Komár Lacit is Isten nyugosztalja. Sötét szárnyakkal száll az ég, a hídon sárga fény, no
kis és hosszsugár, ott lent egy férfi vár. Ó, csak a hajnal jönne már. Szóval ezek a gépek jellemzően akkorák, illetve olyan nehézkes őket mozgatni a munkaterületen kívül, hogyha szervizbe kerülnek, akkor már nagyon nagy a baj. Épp ezért lehetőleg a helyszínre vonul ki a szervizcsapat, nem síppal, dobban, ládihegedűvel, hanem 30 kilós kalapáccsal, ezzel a nyomatékkulccsal, ami jelenleg 800 Nm-re van beállítva, de tud 2000-et is, 800-al vannak lehúzva a kerékcsavarok, és ekkora. Ez nem az ön szokványos nyomatékkulcsa. Nincs olyan, hogy valamitől nincs nagyobb. Mindenki a saját adaptereit, eszközeit szereti használni, nincs ez másképp a Liugongdál se. Ez például egy 4 köbméteres markoló kanál, és itt érünk el a kedvenc terminus technicusomhoz, a felszakító erő. Bár egy ilyen amerikai army shopban is találkozhatunk vele, a boxereket talán ezzel jellemzik legjobban. Akkorat szakít rajta, érted, a szemettől a szarcsárkáig. A felszakító erő jelen esetben azt az erőt jelenti, amivel ez a kanál a depóból ki tudja szakítani az anyagot. Ennek a gépnek 218 kN a felszakító ereje, és ha önök szeretnék tudni, hogy körülbelül mi ez a 218 kN, akkor tudják, hogy a Gripen vadászgép hajtóműve maximális forszázson tud 80,6-et. Na ez 2,5-szer akkora erő, mint a vadászgép hajtóművé. Imre 27 éve dózerezik, de legfőképpen homlok rakod. Ő az az ember, akinek az életében volt 2 olyan év, amikor ezzel is álmodott. Mert hogy? Nem volt munkahelyem, nem találtam munkahelyet. Előtte 30 évig egy helyen dolgoztál? Egy helyen. És mi a jó igazán a homlokrakodásban? Az, hogy tulajdonképpen itt egész kényelmesen el vagy egész nap, vagy a gép dolgozik helyetted, vagy... Nem. Valahogy ez egy szenvedély. És mondtad, hogy szereted ezeket a kínai gépeket, mert nincsenek túl bonyolítva? Igen, egyszerűek és nagyszerűek. Elfelejtjük a gyújtáskapcsolót. Ezt, így, igen, ugye? Igen, és most 2. N és a hátsó, N. N és a hátsó. Igen, és a N2, indíts. Majdnem 11 000 köbcenti, milyen finoman duruzsol. És elindulni meg úgy indulunk el, hogy ez és előre nyíl, ugye? Igen. Oh. Nagyon óvatosan kell kezelni, mert iszonyú finoman mozdul a gép. A kormánnyal kell óvatosan bánni, nem is nagyon kell rángatni, mert ez egy finoman csak így, mert akkor rángatja a gépet. Rángatja a gépet. Nem tudom, figyelted, de följebb emeltem a kanalat, érted? Beledérjen, érted? Tényleg? Nyomjad a mínusz gombot, 1-es. Aha, most van 1-es. És akkor 1-esbe indulsz. Tolod neki, addig még nem fogja a gépet. Ne csinálj semmit, nyomjad neki. Most nem állom. Mindent akarod úgy, csuk be, az kész. Hátra jövén túl. Ocsi! Neked is nem, ez már jobb. Na jó. Hoppá! Nagyon jó! Kérem szépen! A leggyorsabb homokszórás a világon. Karosszéria munkákhoz vegyen ön is billentyűt. Nagyon fontos egy ilyen munkaterületen a munkavédelemre kiemelten figyel. Figyelni kell. The fundamental things of life as time goes by. Azért férfi szerelemnek egy sajátos fajta kibontakozott Imre Pista és a Gongling, Liu Gong között. Igen, én azt figyeltem meg, hogy Imrének olyan erős színpadi jelenléte volt, ami ennek talán a színművészek közül... senkinek. Hát én a másik irányba keresgéltem volna, szerintem egy ilyen Mr. Bean-i presence, amikor tudod, Mr. Bean tudod, hogy megjelenik,